leszedjük. És akkor itt van az egyik patent, ott meg a másik patent. Ez meg ez. És ezeknél itt mögötte be lehet látni. Oda, meg oda. Na, akkor ezeket megpróbáljuk megfogni egyszer. És pöcs. Ragasztót adunk itt neki. Ez itt ne rezonáljon. Oda is adunk fel is egy kicsit. Azt pedig itt letöröljük, mert hogyha az elkezd megszáradni, az szép fehér foltot hagy. Ezt így meglazítjuk. Kicsit nehéz hozzáférni itt a gumi miatt. Most kiszedtük, jó. Ezt a két csavart itt meglazítjuk, ezt, meg azt, akkor ez itt már szabadon állítgatható. És talán még el is húzható egy kicsit, hogy ne álljon fel annyira. Vagy ne feküdjön fel. Ha szerencsénk lesz, akkor ebben meg fog szűnni a kopogás. Mehet vissza a csavar, visszafeszíteni amennyire lehet. Megtalálom a kulcsot.